Már hagyomány, hogy tanítás nélküli munkanappal emlékeznek meg a II. Rákóczi Ferenc Általános Iskolában a névadójukra. A rendezvény Rákóczi életének és munkásságának a bemutatásával vette kezdetét, majd minden évfolyamra más program várt. A programok az iskolán belül, illetve iskolán kívül találhatók a mai napon. Az alsó tagozatnak akadálypályát szerveztünk az iskola körül, itt az első-második évfolyam vesz részt, illetve a tagintézményeink vesznek részt ezen a délelőtti programon. Ezen kívül a harmadik-negyedik osztályosaink a képtár foglalkozásán vettek részt, a felső tagozatosok pedig a Városi Múzeum rendezvényén vesznek részt évfolyamonként. A Rákóczi nap során azok az osztályok, akik a képtárba mentek, a történelmi áttekintés mellett még egy korhű esküt is letettek. Ezt követően pedig négyfős csoportokban közös alkotás elkészítésébe kezdtek a diákok, amit nagyon élveztek. A tanulók sok új dolgot megtudtak a foglalkozások által II. Rákóczi Ferencről, mindegyiküknek megvolt a maga kedvenc története. Az én kedvenc részem az volt, amikor kiválasztották, hogy ő vezesse a szabadságharcot, és Mohácson volt a kastélya. Az édesanyja Zrínyi Ilona, az édesapja pedig első Rákóczi Ferenc. Ami a legjobban megragadott, az volt, hogy Felei Velemné választották meg, hogy minden vagyonát arra költötte, hogy a magyar nép szabad legyen, független legyen. A felsőbb évfolyamosokat pedig kincskeresés várta a múzeum új állandó kiállításában, a Paksi metszetben. A gyerekeknek a tárlathoz kötődő feladatokat kellett megoldaniuk, a helyes válaszok esetén pedig ki tudták nyitni a kincses ládákat, amik a megfejtést tartalmazták.